arra vár, hogy a ti csodaszép, saját kezüleg készített kis díszeitekkel felöltöztessétek, és egy olyan csodaszép karácsonyfát csináljatok ide nekünk az Alvéki térre, hogy ma délután, amikor kijön sok-sok gyerek és felnőtt, akkor mindenkinek el tudjuk mondani, hogy bizony-bizony ezt a gyerekek díszítették fel, és mind-mind a saját kezüleg készített kis díszeiket feltették a fára.